Na, most. Próba csapó 1. Csak őt halljuk. Mit csinálsz, Balázs? Budlibicskával. Szintén budlibicskával. Úgy szintén. Jégkrémet hasából. Utána béken nyalni a kép. Kiveszünk egy szalon. Azt így ide szépen a hagyma mellé lekereljük. Utána meg kell hasábolni a hagymát. Szépen rákereljük a szalonnára. Egy kis görögginnye. Ezt az egész alá kell rakni. Úgy lesz finom zamata. Kigyűn a lé a görögginnyi. Pálinát utána kell. Kérlek szépen. Barack pálina házi. Utána jön a kenyér. Ezt az dinnye, amikor már kifőtt a leviből, a dinnye, oda rakjuk alá. Így ráfordítjuk a serpenyőből. Így. Aztán visszarakjuk szépen. Töröd meg a budlibicskát! Ne, Ja, majd most nem. igazad van, meg kell Ja, törölni. jó. Így. Azaz. Megtörjük. Utána most jön benne a csavar. Budlibicskával szintén jégkrémet hasáboltunk, amit már felhasáboltunk, rárakjuk a kenyeres dinnyés szalonnás hagymára. Nyilván. Utána szimplán lenyáljuk a kést, és megtörjük a budlibicskát. Utána ezt ma el is lehet rakni. Szintén, mint az előző adásban láthattuk, most kalbász nélkül, csak a szalonnás pálina. Utána mondom a sorrendet. Az a lényeg. Jön a szalonnás pálina, Igen. és üdítő. Utána apenta, nem más, apenta málna. Szélsava. Utána jön a kenyér, amiből már kifőtt a görög dinnyéből a lé, jön rá a szalonna, és amit már előre megpároltunk, hagyma, utána budlibicskával fölhasábolt jégkrém. Jó. Mutatom a sorrendet. Jó, rendben. 1. 2. Az a kemény. Ott a 3. És ott a taps! És köszönöm szépen. És itt van az, a Pista kezet csókol a Balázsnak. Ennyi! A budlibicskát ott ne hagyjuk a testvéreinkké. Lényeg. Mert csináljuk és ellopjuk. A operatőr kezet fogna a főszereplővel. Köszönöm szépen, kész, köszönöm szépen. Beállítom.